Üdvözlöm a kedves hallgatót! Azzal, hogy elindította ezt a videót, megtette az első lépést azon az úton, ami egy korszerű, elemzői megoldáshoz vezet. Gondolom nem tévedek túl nagyot, ha azt feltételezem, hogy jelenleg Excel táblázatokban elemzik a vállalat, üzlet, nevezzük vállalkozásnak az adatait. Amikor ön rátalált az oldalunkra, valószínűleg már szembesült az Excel korlátaival, és megoldást keresett. Igen, van. Ez a Power BI. Ebben a videóban egy mintán keresztül szeretném közelebb hozni önhöz ezt az alkalmazást. Kérem, figyelje a kurzort, a kezemet, nem azért, mert csalok, hanem mert folyamatosan mutatom az elemző felület interaktivitását, vizualizációit, egymásra ható lehetőségeit a teljesség igénye nélkül. Az elemző felület mögött egy több táblát magába foglaló adatmodell áll, amely lehet akár a jelenleg használt Excel táblák csoportja. Néhány kiegészítéssel, transformációval ezek alkothatják az alapokat. Miért jó ez? A meglévő adatok integrálhatók, nem veszítjük el évek munkájának az eredményét, viszont több hullámban kiegészíthetők, fejleszthetők. Több száz Power BI által támogatott forráshoz csatlakozhattunk, csak hogy említsek néhányat példaként. A KSH oldalához, hogy mindig friss, lakossági, akár inflációs adatok álljanak rendelkezésünkre. Az SAP-hoz készlet és számlainformációk érdekében. Egyéb vállalkozás specifikus szoftverek adatainak felhasználásáért. Automatizált a frissítés az új időszakok adataival. A rendelkezésre álló információkból, adatokból a vállalat számára fontos, egyedi mutatószámokat definiálhatunk. Ezek az úgynevezett KPI-ok, kulcsfontosságú mutatók, amiknek a kiemelésével folyamatosan vizsgálhatjuk a teljesítményt. Üzletspecifikus karakterisztikák, tulajdonságok beépítésével tudjuk bővíteni az elemzési szempontokat. Például a termékek színe, ha releváns, vagy az ügyfél típus, gondolok itt a nagykereskedőkre, viszonteladókra, szaküzletekre. A gondossággal kialakított adatmodell nyújt lehetőséget a vállalkozására szabott, interaktív jelentések kialakítására. Erre látjuk most ezt a példát. Ismerős, mégis továbbfejlesztett diagramok támogatják az elemzői gondolatmenetet. Például a 2019 évi nagykereskedői adatok alapján az utcai kerékpárok forgalma csökkent az előző év azonos időszakához mérten. Ezt szépen mutatják az ikonok. Egy kattintással látjuk, hogy a termékcsoport forgalma a teljes értékesítésből mekkora részt képvisel. De az ár és a darabszám összefüggése is jól látható ezen a másik vizualizáción. A táblázatban egy szinttel mélyebben vizsgálódva megfigyelhető, hogy a korábban legnagyobb forgalmat generáló, átlagosan az olcsóbb árkategóriájú termékcsoport felelős a csökkenésért. A két új modell a forgalomból kivont termékek miatti kiesést szépen kompenzálta, viszont kannibalizált is. Ugye milyen egyszerű? Egy apró módosítással már a 2020-ra vonatkozó információk tárolnak elénk. Mint látható, a szűrések, vizualizációk segítik a fókuszálást, de a mély elemzést is. Nem is beszélve a gyorsaságról, komplexitásról. Felfedezhet adataiban eddig ismeretlen mintázatokat. Mobil eszközökre optimalizált jelentéseket készíthet. Mesterséges intelligencia segítségével elemezhet, tehet fel kérdéseket. Kerékpárforgalmazó vállalkozásunk országunk egyes megyéjében értékesít, mint látható a térképen. A Power BI-ba integrált mesterséges intelligenciától a főbb kerékpár alkategóriák értékadatait kértük megjeleníteni. Kiegészítve a kérdésünket, már a csatorna bontás is megjelenik.
Itt is hatnak egymásra az elemek. Ha kijelöljük valamelyik megyét, akkor látjuk a teljes forgalom arányában a választott területet. Előző példánkra, az utcai kerékpárokra visszatérve, megyénként vizsgálhatjuk az internetes és a viszonteladói forgalmak arányait. A felugró ablakban további adatok megjelenítésére is van mód. A másolható, exportálható vizualizációk tovább felhasználhatók, például prezentáció készítéséhez, üzleti tárgyalásokhoz. Ez a rövid bemutató remélem érzékeltette a lehetőségeket, gondolatébresztőként hatott, és megtalálta saját vállalkozásában is a helyét, felismerte az értékét. Amennyiben még szeretne ismerkedni, kattintgatni a demo felületen, elküldjük önnek a letöltési linket, kérjük a kapcsolatfelvételi űrlapon jelezze igényét. Az üzlet specifikus kérdésekre személyes konzultáció keretében biztosítunk lehetőséget. Bővebb információt a konzultáció menüpontban talál. Köszönöm szépen a figyelmet!